Mindjárt kezdjük hivatalosan a Bajor hetedó hordócsokolással. Mindenkinek jó étvágyat, jó szórakozást kívánok. Igyekeztünk itt, mint az elmúlt években, ilyen minél eredeti kajákat összeállítani, egy ilyen étlapot. Természetesen is Münchenből eredeti Paulaner sörrel kínálunk itt a kedves vendégeinknek. Összesen 4 fajta sört hoztunk. Csapolt sörünk van, egy világos sör, még egy buzasör, szüretlen buzasör. Üveges sörünk van, egy barna buzasör, meg a sofőröknek egy alkoholmentes buzasör. Mindenkinek jó étvágyat kívánok, jó szórakozást kívánok, és bízunk benne, hogy a csapolás is sikerülni fog nekem. Általában 2 ütés az az igazi, ami több van, az már nem annyira jó. A hagyománya, a története ennek a hordócsapolásnak az a Müncheni Sörfesztiválon történik, amikor van a hivatalos nyitó a sörfesztiválon, akkor a müncheni polgármester, ő csapolja a legeslegelső hordós sört, és ezzel is ő nyitja a müncheni Sörfesztivált. Liebe Gäste, nochmal herzlich Dank für Ihr Kommen. Freut mich, dass wir hier so wie zusammengekommen sind. Mindjárt sofort werden wir hier die Bayerische Woche offiziell mit dem Bieranstich eröffnen. Ich freue mich sehr, dass es geklappt hat. Wir haben wieder eine Bierbesonderheit aus München mitgebracht, aus Tegernsee, eine kleinere Bierbrauerei. Und sobald das Bier angestochen ist, versuchen wir so schnell wie möglich die Biere auszugeben. Und wie gesagt, das erste Bier, das erste Fass ist für alle gratis, sind unsere Gäste. Dankeschön. Ja, ja.